Még ezt a kettőt, hogyha kérhetem tőled, tehát az egyik a zsírmáj, igaz, hogy volt róla szó, gondolom most direkt. Akkor ezt természetesünket kell rendbe tenni, meg a májunknak a működését kell rendbe tenni. A máj működése ilyen esetben az 1000 jó fű a legjobb, naponta egy csészével kell meginni, akkor ez szerint termelésünkre pedig és a triglicszerű termelésünkre gyakorlatilag a tyúkú tea kiválóan működik. Gyerekről van szó, én biztos, hogy szétválasztanám a dolgot, ugyanis az egyik, hogy emésztőrendszeri betegségben szenved, glutén, glükóz, szója, laktóz, mindenféle érzékenysége van. Azt mondja, aki írta, hogy a hiperaktív viselkedést ezzel hozza összefüggésbe. Hát én gondolom, hogy külön kéne ezt választani, mert a hiperaktivitás nem feltétlenül az emésztőrendszerrel van kapcsolatban. Nem feltétlenül annak a következménye, de lehet, hogy nem az emésztőrendszernek a problémája ez, hanem annak az élelmiszer kiegészítőnek, tápláléka, élelmiszer adalékanyagnak a következménye. Tehát mindenképpen meg kell nézni, ki kell próbálni abba hagyni azt az adalékanyagot, amit ő használ, és neki segíteni kellene, nem tudom hány éves a gyerek, de nyugodtan lehet mindenkinek, aki még növekedésben van, szúrófű teát adni gyereknek gyerekadagban, az a nagy alapú mirigyünket segít, és aki még növésben van, kinőheti. Gyuri bácsi, foglalj helyet! Add ide a mikrofont. Itt van a Zsuzsi. A mióma megszüntethető valamilyen teával, hogyha igen, akkor mivel? Nőgyógyászati kérdésekben szívesen válaszolok, mert az édesapám nem sokat tud ezekről a gondokról. Honnan tud? Irrigálni például sose szokott. A mióma két gyógynövénnyel mulasztható el. Az egyik a cickafark, a közönséges cickafark, mezei cickafark, a másik pedig a diólevél. Ezeknek a teáját kell felváltva inni, egyik nap egyikből egy csészével, másik nap másikból egy csészével, és közben irrigálni is kell, ami hűvelyosítést jelent. Szintén ezekből a teából kell főzni egy-egy csészével, és a felével reggel, a másik felével pedig este kell hűvelyosítést végezni, és ezt úgy tanácsoljuk, hogy lehetőleg minél tovább maradjon bent a tea, vagyis hát igen, ez a gyógylé. Ezt különböző fizikális módszerekkel lehet elérni, tehát fejenállás például nagyon jó pozíció, de esetleg egy tamponnal is megoldható a dolog. Fejen akkor kell már állni, mikor már bent van. Hát technikai részletekben nem menjünk bele, ezt mindenki oldja meg magának, ahogy Fekve is lehet. Csak tudja, ez ugyanaz vonatkozik, hogy majd figyeld meg, édes, a nász éjszakán, hogy viselkedik, hogyha nagyon zavarban van, akkor biztos még szűz. És másnap jelenti a gyerekre, anya, annyira szűz volt, hogy még a párnát is véletlenül a popsia alá tette. Na hát így lehet a kádban irrigálni. Petefészegrák, utókezelés. Ezek mindig kényes kérdések, ugye ezek a rákos dolgok, mert az orvostudománnyal együtt mi is egy kicsit sötétben tapogatózunk. Hogyha műtét után van, tehát nyilván rák után, akkor valószínű, hogy a kezelést megkapta. Én ilyenkor csak azt javaslom, hogy az immunrendszert erősítse mindenki. Ezek a legjobb teák, ugye erre beszéltünk délelőtt az ormáncfű, a csipkebogyó, nagyon jó a dió majdnem mindenre jó, egyébként az antivirális, antibakteriális is, tehát mindenféle esetleg a legyengült szervezetben lappangó gyulladást, vírusos fertőzést könnyen leküzdhető vele. És hát vigyeljen oda az étkezésére, és legyen nagyon pozitív, sétáljon nagyokat, és higgye el, hogy meggyógyult. Józsi? Menstruációs görcs. Van egy teakeverékünk, 3 olyan növény van, amit ezekre a problémákra tudunk ajánlani. Görcsoldó, a palástfű, a pásztortáska és a cickafark. Ezekből kell a menstruáció előtt inni, néhány nappal elkezdeni, és minden nap inni egy csészével. És én azt gondolom, hogy ebből egy borogatás is készíthető, hideg teából, hasra kell helyezni, biztos, hogy nagyon jó hatású. Ezt a keveréket nők teája néven meg is lehet vásárolni, ez a Gyuri bácsi receptje,
ez egy különleges általa nőknek felajánlott ajándék. Na látod, hogy mégis ért hozzá. Én tudom, hogy ért a nőkhöz. Nekem is csinált szépségteát. És tessék! 9 éves gyermeknél gyakran előfordul a szájafta. Ezt külsőleg kezelném én. Olyan fertőtlenítő hatású gyulladást csökkentő növényekkel, mint például a zsája. Zsájából lehet teát készíteni azzal öblögesen, akkor is, hogyha nincsen tünet, mert megelőzésre is nagyon jó. Hogyha fél év alatt tünetmentes, akkor utána nem kell minden nap csinálni ezt, akkor elég egy héten 2-3-szor. Lenyelni nem kell, csak öblögetni vele. De jó lehet a kamilla, jó lehet a körömvirág is nagyon jó gyulladást csökkentő, jó lehet a cickafark, a dió, ezeket mind ki lehet próbálni, elsősorban a zsáját ajánlanám. Van egy extra kérdés? Igen? Azt szeretném kérdezni, hogy a zsáják közül melyik zsája, zsája, mezei zsája? Ez mindegyik zsája, ivamuskotás zsáját azt kizárnám, mert azt nem erre, mezei zsája, meg a... Értem. A kerti zsáját én inkább fűszernövénynek használnám, a mezőn, ha megtalálja, akkor az a legjobb, de a kerti zsája is szerintem ugyanolyan jó. Mellrák utáni kemoterápiás kezelés nagyon megviseli. Fél a gyógyszerektől, kemoterápiát féli. Mit lehet könnyíteni? Nem csodálom, nem sok mindent, én azt gondolom. Van egy növény, a gólyaorfű, ami a kemoterápiás kezelésnek a mellékhatásait csökkenti, és lebontja azokat a káros anyagokat, amik ilyenkor nyilván bejutnak a szervezetbe. Ezzel lehet próbálkozni. Azért kényes a kérdés, mert nyilván nem akarja az ember, hogy a kemoterápiával ellenhatásban legyen, vagy elvegye annak a hatását, amilyen kezelést kap. Tehát ezt a gólyaorfűvet ajánlanám. Kezelések között, hogy a szervezet minél hamarabb kitisztuljon, és amikor vége a kemoterápiás kezelésnek, akkor egybe lehet kötni egy ilyen tisztító kúrás 6 hetes kezeléssel, ami szintén a káros mellékanyagok vagy a nem kívánatos hatásokat csökkenti. Beszéltél a 2 kiló baktériumról, ami jelen van a szervezetünkben. A rossz, azzal kapcsolatban milyen teát kéne? Hát, ahogy mondtam az előadásban is, ugye az immunsejtjeinknek lenne a kötelessége, hogy a rossz baktériumoktól megszabaduljon, és amikor, hogy mondjam, nem megfelelő a képzésük az immunsejteknek, akkor fordul elő, hogy a rossz baktériumok elszaporodnak a szervezetben. Baktériumölő gyógynövényeket ajánlok, ismétlem magam, ezek az antibakteriális, gyulladást csökkentő, fertőtlenítő hatású, cickafark, körömvirág, kamilla, dió, ezeket ajánlanám. Ezeket akár össze is lehet keverni, nem tudom, hogy milyen felnőttnek kell gondolom. Kísérletezzen mindenki magán egyébként. Hát, hogy mondjam, olyan recept nincs, ami mindig mindenkinek használ. Mindenkinek magának kell a szervezetét figyelni, hogyan reagál rá. Ha az egyik nem használ, próbálja ki a másikat, ha a másik se használ, akkor egy harmadikat, ha az se, akkor keverje össze a 3-at. Ez elég sok türelem kell. Múltkoriban volt egy vitám egy diabetológus professzorral, nagy szaktekintély az országban, és nekünk van egy ilyen cukorbetegségre való teánk, és együtt voltunk egy előadáson, szünetben beszélgettünk, és akkor mondta nekem, hogy hát az a maguk teája, az csak egy ilyen tea. Hát mondom, igen, de hát tűnik, hogy használ egy csomó ember vissza, és nagyon sokaktól halljuk, hogy lejjebb vissza a cukrot, stb. Na de hát az csak tapasztalat. És mondom, doktor úr, maguk a kórházban mit csinálnak? Adnak ilyen-olyan gyógyszert, az egyik használ, akkor adnak egy más, nem használ, adnak egy másikat, és közben figyelik a beteget. Maguk is csak empíriából táplálkoznak, mondom, ugyanúgy a tapasztalatra építenek, legfeljebb vannak olyan műszereik, amikkel meg is tudják mérni az eredményeket. De a végső eredmény az számít szerintem, meg a hatás, hogy jobban érzi magát a beteg, meg lejjebb megy a cukra, akkor mindegy, hogy milyen. A végén aztán bólogatott, mondta, hogy hát igen, tulajdonképpen ez nem rossz érvelés, úgyhogy megegyeztünk, hogy nem olyan butaság ez a tea. Ez ugyan a Gyuri bácsi kedvence lesz szerintem diólevél ügyben. Igen. Szivárványhártya, zöld hályok. Adom az. Maradj így, nagyon jól.
a szemre a diólevél, a diólevél teája, egy fél deci diólevél teát kell csinálni, egy makáskanálnyi diólevelet, egy fél deci